And I tell you, in spring next year, the TISA party will end the politics of corruption in Hungary. Orbán will retire and Peter Magyar will be the new face of Hungary in the EPP family. Busted. According to the EU treaties, the EU Commission is supposed to be a politically neutral body, act independently, free from political parties. What does this mean? It can be neither right-wing nor left-wing. It does not deal with politics. It is only the guardian of the treaties. The fact that Ursula applauds her desire to replace the Orbán government is itself an admission that the EU Commission is overstepping its own authority and violating its own treaties. They also talked about corruption. All right, let's get into it. Friedrich Merz promised to supply Ukraine with Taurus cruise missiles, 150 units, $1 million each. Taurus Systems GmbH, which produces the Taurus missile, is a joint venture between two companies. BlackRock has stakes in the parent companies. What do you think, where did Merz come from to the German Chancellor's seat? He was a chairman of BlackRock Germany. After the Qatargate scandal, the European Parliament has created a new ethics code. I am in politics, like so many of you here, to fight corruption. However, Roberta Metsola is not subject to declaring conflicts of interest, despite her husband, Uko Metsola, is also a top EU lobbyist for Royal Caribbean Group. Dear friends, I am delighted to speak to you at this special event celebrating European Maritime Day. The importance of the maritime industry to Europe's well-being and prosperity cannot be overstated. Maritime of Hungary in the EPP family. Finnish EPP politician Aura Sala promoted buying defense stocks, including Rheinmetall, at a March 2025 panel in Brussels, citing rising EU defense budgets as a reason for potential stock price increases. Sala also suggested redirecting EU agricultural and cohesion funds to defense spending, stating, "We need to move that money towards defense." By her own admission, she has been buying Rheinmetall stocks for 6 months and will continue to do so. I don't want to go on at length about the corruption scandal of Ursula von der Leyen about the Pfizer vaccine purchased by SMS. Everyone knows the story. But here's an interesting thing that very few people know about Manfred Weber and Ursula's new favorite, Peter Magyar, who is Viktor Orbán's new challenger. Peter Magyar was the husband of the Justice Minister of the Orbán government. In this video, he is seen partying at the Orbán government's 2022 election victory party event, celebrating the victory result. A few days after the elections, Ursula launched a rule of law procedure against Hungary. The EU has now been withholding 20 billion euros from Hungary for years because of alleged rule of law problems. And our conclusion is we have to move on the next step. And therefore, the Commissioner Hahn has today spoken to the Hungarian authorities and informed them that we will now send the letter of formal notification to start the conditionality mechanism. But what did Peter Magyar say a year ago about the EU's rule of law procedures against the Hungarian government, such as the Sargentini report on which the Article 7 procedure is based, and which, incidentally, was passed in Parliament in such a way that even their own rules were violated? Hát így van, a fő probléma az, hogy hiába vannak a leírt szabályok, egyszerűen nem veszik figyelembe őket. Ezért meg egy olyan esetet lehetne most már felidézni, amikor az Európai Unió a saját szabályaira fittyet hányva hozott meg valamilyen döntést, csak hogy egyet mondjak, Sargentini jelentés elfogadása Magyarországgal szemben. Úgy sikerült a többséget megteremteni ahhoz, hogy érvényes legyen a szavazás, hogy a tartózkodást is bevették igenek közé, és így elfogadták ezt a bizonyos jelentést. Ez jól mutatja, hogy gyakorlatilag semmibe veszik azt, amit ők maguk leírnak. Ugye amikor Magyarországot azzal támadják, hogy hát mi az elit klubban nem tartjuk be a szabályokat, akkor lehet, hogy nem ártana, hogy a klub vezetőség is betartsa ezeket a bizonyos szabályokat. Én azt gondolom, hogy az Unióban rengeteg probléma van, tehát azt nem szabad mondani, és én a magyar szuverenitást nagyon fontos dolognak tartom, és azt is, hogy egy klubnak vannak játékszabályai, és azt el tudom fogadni egyébként, hogy iszonyatos kettős mérce van Brüsszelben. Magyarország kapcsán, néha Lengyelország, de általában a kelet-európai, közép-európai országok kapcsán. Tehát az nem tetszik ott a brüsszeli nagyfiúknak, legyenek azok Macronok, Merkelek, vagy egyébként uniós bürokraták, hogy itt vannak ezek az új tagállamok, és 20 évvel a csatlakozás után most már ismerik a játékszabályokat, és ők is valóban képviselni akarják a gazdasági és politikai érdeküket. Ugye ők tulajdonképpen úgy tekintenek ránk, mint a hűbér birtokukra, ahova a nagy nyugat-európai vállalatok bejöttek, és itt tudnak garázdálkodni, privatizálni, kifosztani, gyárakat bezárni, piacot venni. Szóval ebben a helyzetben jogosan tartja vissza az Unió? Én azt gondolom, hogy egy politikai bunkósbot, de nem ez a módja ennek. Tehát összekötni eleve az egyébként jogosan járó fejlesztési forrásokat. Ne haragudjanak, mi Magyarország befizet nem kevés pénzt az Unió közös kasszájába.
Soha nem mondtuk azt, egyébként javasoltam még, amikor ott voltam, hogy hát akkor mi se fizessük be, nézzük meg, hogy ez hova fut ki. Ők nem adnak, mi se fizetünk. Pillanat alatt föl tud borulni a rendszer. És egyébként akkor hiteles, amit az Unió csinál a magyar fejlesztési pénzekkel, ha ugyanezzel a szemüveggel és ugyanezzel a szigorúsággal vizsgálja a többi uniós államba a jogállamiságot, a média helyzetét. Mindig szokták mondani, hogy Magyarországon milyen média helyzet. Én is elmondtam. Tudjuk, hogy van kormánypropaganda. De senki ne gondolja azt, hogy egyébként ez Nyugat-Európában sokkal jobb, vagy sokkal szabadabb a sajtó, vagy sokkal sokoldalúbb. Én azt gondolom, hogy magyar online nyilvánosság például sokkal színvonalasabb és sokkal szabadabb, mint mondjuk Belgiumban vagy Franciaországban. És tehát a kérdésre válaszolva szerintem nem jogos, amit csinálnak, mert nem ez a módja. Ugye ez azért is fontos kérdés, mert hogy azt mondta, hogy a Sargentini jelentés kapcsán részt vett valamiféle kormányzati. Én amikor uniós diplomata voltam 15 és 18 között, akkor az Európai Parlament és a magyar kormány gyümölcsöző kapcsolatáért feleltem. Én nekem kellett eljutatni a magyar kormányzati álláspontot, és továbbítani nyilván megírni az összefoglalókat, és akkor volt ugye a Sargentini jelentés, akkor indult, 17 végén, 18-ban. Ott is azért látszott az a jelentés, hogy hemzsegett a hülyeségektől, hemzsegett a blödségektől, attól, hogy ez egy politikai dolog. Tehát valóban vannak megállapítások, amik jogosak, de hogyha csinálsz egy karácsonyfát és ráaggatsz mindent, akkor hiteltelenné válik minden. Magyarországon ma mindenki, aki jogosan van itt, akár történelmileg, akár ugye más módon biztonságban érezheti magát. Erre a legjobb példa a zsidó közösségnek a helyzete. Ugye Berlinben maga a rendőrkapitány mondta azt, hogy a zsidók lehetőleg nem menjenek az utcára, úgyhogy vallási hovatartozásuk egyértelművé válik, akár ruha öltözet alapján, mert hogy nem tudják szavatolni az ő biztonságukat. Ez Németország fővárosa. Ehhez képest Magyarországon azt látjuk, hogy virágzik a zsidó kultúra, ide hozzák a különféle mérkőzéseit az izraeli foci válogatottnak, mert Európa más fővárosában ezeket nem lehet megtartani. Tehát jól mutatja ez a helyzet az, hogy is működik Európa, és mindeközben a Sargentini jelentés legfőbb vágya Magyarországgal szemben az antiszemitizmus volt. Szerintem ezt nyugodtan írjuk fel, hogy akkor hogy is működik ez a gyakorlatban Magyarországon. By the way, Peter Magyar is accused of insider trading in relation to a 2013 Opus share transaction, which he profited from before a share buyback. The authorities are now investigating his case. Semmi köze a magyar embernek, hogy én magánemberként 10 éve mit csináltam, vagy 5 éve. He is also accused of theft for taking a phone from a man filming him at a Budapest nightclub in June 2024, where he allegedly behaved inappropriately while drunk. He threw the phone he had taken from the man into the Danube River. The European Parliament is reviewing the Hungarian prosecutor's request to suspend Magyar's immunity, specifically for the theft case. This is the second time his case has been postponed recently, without explanation. We can say that the heartbeat of European corruption is in the EPP group,